Szabó Nicolettnek hívnak, és a Budapesti Gazdasági Főiskola külkereskedelmi karára jártam nemzetközi gazdálkodás alapképzésre, ezt francia nyelven végeztem, majd a mesterképzést is itt folytattam nemzetközi tanulmányok szakon. Már az első év során felvételt nyertem a Red Bull Hungária Kft-hez, ahol egy ilyen részmunkaidős munkát végeztem, sampling, azaz szánsegéd pozícióban. Ezáltal kaptam lehetőséget idén a Red Bullnak a Forma 1-es csapatához, hogy bekerülhettem, és általuk Valenciába, Barcelonába és Monacóba dolgozhattam már. Sampling, a szánsegéd, Red Bull terméket kóstoltat. Van egy céges autónk, egy Mini, amelynek tetején van egy nagy Red Bullos doboz, és ezzel jár különféle rendezvényekre, sport, egyetem, munka az ország minden területén, és energiával látja el a fáradt dolgozó, tanuló embereket. Hát mindenképpen a cégen belüli kapcsolatok által nyertem erre lehetőséget, majd a sikeres munkám után hívtak a következő futamokra is. Egyfelől kellett, hogy Red Bullnál dolgozzak Magyarországon, ezért hívtak, másfelől nézték az önéletrajzomban azt, hogy milyen nyelveken beszélek. Kiemelten az angol volt a legfontosabb, ugyanis a csapaton belül osztrákok, németek, illetve olaszok a munkatársaim, tehát velük angol a közös nyelv, továbbá több francia is megfordul nálunk, mint említettem, francia szakra jártam, ezáltal ezt is tudom használni, és a két helyszínen Barcelona és Valencia volt, ez pedig a spanyol nyelvet erősítette számomra, amelyet a főiskolán kezdtem el tanulni. Hát igazából én csütörtöktől vasárnapig dolgozom, nekem így a napok között nagyon-nagyon nagy különbség nincsen, inkább az, hogy melyik nap járnak sűrűbben az autók, így a hangok meg az örejek miatt. Talán a versenynap úgymond a legnyugalmasabb, mert annak vége van 3 vagy 4 óra körül, és akkor mindenki eltávozik a Energy Stationből. A többi nap viszont ilyen 10-ig, 11-ig jönnek hozzánk a csapatok enni, étkezni, vendégek, fönt vacsorákra, ilyen meghívásos alapon. Hát a munka, amit említettem, 4 nap, az inkább csak erről szól, tehát ilyen 16-17 órát vagyunk a helyszínen. Amikor megérkezünk, illetve amikor távozunk a repülőtől függően, van egy kis időnk városnézni, most Valencia volt erre a legalkalmasabb. A strandolástól elkezdve a vásárlás minden belefért, úgyhogy ez külön élmény volt. Különös történetekről annyit, hogy így igazából a nagy hajszába egyszer csak így azt veszed észre, hogy elveszed a tányért, és oda nézel, és látod, hogy a 2-szeres világbajnok Sebastian Vetteltől vetted el, de közben meg így nem is tudsz másra figyelni, csak csinálod a dolgodat. Sikeresen államvizsgáztam le a múlt héten, úgyhogy a tanulmányaimat ezennel lezártam, és a munkavilága nekem most marad ugyanúgy a Red Bull, de nem itthon, hanem külföldön, tehát európai nagydíjaktól elkezdve az tengeren túli futamokra is szívesen megyek. Mindenképpen ajánlom nekik a BGF-et, és legfőképpen, hogy idegen nyelven válasszák, mert semmilyen más módon nem lehet így elsajátítani egy nyelvet külön órákban, illetve nyelvtanfolyamokon, hanem hogy magát a tantárgyakat is más nyelven tanulják, és ez máshol így nem szerezhető meg.